Egyesületünk 2017-ben vette birtokba ezt a korábban varrodaként működő, industriális jelleget magánviselő épületkomplexumot. Több informális csoport, illetve bejegyzett szervezet is működik azóta. Az egyik alapfogalom a működésünk során a közösségi szó. Közös megvalósításba újítottuk fel a teret, illetve szervezünk programokat. Több szervezet végez itt karitatív tevékenységet, illetve safe place-ként is működik bizonyos csoportok számára. Kulturális és civil rendezvényeink is, eseményeink is vannak, rendszeresen vannak kiállítás megnyitóink, irodalmi estek, könyvbemutatók, zenei programok, illetve rendszeresen vetítünk dokumentumfilmeket, a Kinedok Magyarország is a verziójú voltából, de nagyon sokféle képzést, workshopot is tartunk, illetve fogadunk be más szervezetektől képzéseket és workshopokat, emberjogi témában, demokráciára nevelés témában. Egyesületünknél fontos, hogy az embereket érintő ügyekben ne legyen csend itt vidéken sem. Úgy gondoljuk, hogy az állampolgárok között meg kell teremteni a párbeszéd lehetőségét fontos közügyekről, és együttműködésre kell bíztatni őket. Itt az AKÉ-nál ezért foglalkozunk ügyalapon is közösségekkel. Ilyen ügyeink most például egy hajdúhatházi roma telep lakóival való érdekérvényesítési és érdekképviseleti munka, vagy a civis házak védelme érdekében létrejött informális közösség. Igyekszünk erősíteni az emberekben azt, hogy álljanak ki az érdekeik mellett, és lehetőleg ezt tegyék együtt, hiszen így hangosabbak és erősebbek tudnak lenni. Magyarországon középiskolában először mi, az Alternatív Közösségek Egyesülete alkalmazta a részvételi költségvetés módszertanát, illetve a Fórum Színházat is rendszeresen végezzük a kollégáink segítségével középiskolákban. Ezeket ilyen pilot jellegűen végezzük az iskolákban, amelyeket úgy próbálunk kialakítani, hogy aztán később egy átültethető keretrendszer legyen, könnyen átültethető, tehát akár más is tudja alkalmazni. Az Alternatív Közösségek Egyesülete 2017-ben kezdte el azt a kapacitásfejlesztő programját, amelyik az Észak-Alföldi régió 3 megyéjében nyújtott támogatást civil szervezeteknek, informális csoportoknak, közösségeknek. Ezt a kapacitásfejlesztést 3 területen folytatta. Az első az anyagi támogatás volt, emellett nyújtottunk képzéseket, biztosítottunk mentorálást és szakmai segítséget is. Az elmúlt 5 évben összesen 3 nagy területen hirdettünk meg pályázatokat. A Tedd Jobbát célja az volt, hogy megerősítsék a helyi civil szervezeteket, társadalmi részvételükben, felhívják a figyelmet közösségi, szociális problémákra. A most lép akciópályázatra főleg figyelemfelhívó kampányok, egyszeri rendezvények, tájékoztatókkal lehetett pályázni. A Kezet rá az egy nagyon izgalmas, újszerű pályázati felhívás volt. Itt ugyanis civil szervezet és for-profit szektor valamilyen résztvevőjével kellett konzorciumban közösen megvalósítani egy projektet. Egyesületünk alapvető céljai között van a demokráciaépítés és a közösségépítés. Ezek nem csak célként, de egy szempontként jelennek meg a munkánkban, úgyhogy minden tevékenységünkben megjelennek valamilyen módon. Így a kapacitásfejlesztésben a civileket igyekeztünk felé, a szemlélet felé formálni. Ugyanúgy a közösségi terünk működésében is megjelenik a demokratikus alap és a közösségi alapú működés. Illetve nagyon fontos az, hogy ezek nem csak könyvből tanulható szemléletek, tehát egy alapvető attitűdváltást követel meg mind közösségi vezetőktől, mind az állampolgároktól, hogyha ezeknek megfelelően akar a környezetében dolgozni. Úgyhogy egyfajta gyakorlati példával is igyekszünk járni, és a terepen való munkánk során is ez a 2 szemlélet a meghatározó.